Kanada! Az észak-dániai Brandeslő általános iskolásai is részt vesznek egy tudományos kutatásban, és a tanterem helyett az erdőbe mennek. Az a céljuk, hogy minél több szemetet gyűjtsenek. Ahogy megbeszéltük, műanyag zacskókat, poharakat, evőeszközöket keresünk, adta ki az utasítást tanítójuk. A gyerekek pedig felosztották és kimérték maguknak azt a területet, amelyet megtisztítanak. Azzal segítünk a természetnek, hogy megszabadítjuk a műanyagoktól. Vannak személygyűjtők, de úgy látszik, egyesek képtelenek használni, mondta az egyik tanuló. Medzen tanító büszke a negyedik osztályos tanítványaira. Az ember büszke a kitartásukra és a céltudatosságukra. Reméljük, hogy ők már nem fognak szemetelni. A műanyaggyűjtés egész Dániában zajlik. Az Astra Kutatóközpont negyedik alkalommal rendezte meg, idén összesen 57 ezer gyerek vett részt benne. A kutatók ezzel a programmal az egész országban feltérképezik, hogy hol, milyen szemét gyűlt össze.